csuklás. Peppa, Zsoli, papa és mama együtt reggelizik. Szép napos nyári nap van. Peppa és Zsoli alig várja, hogy kimehessen a kertbe. Mama, kimehetnénk játszani? Persze, kimehettek, ha befejeztétek a reggelit. Zsoli, lassabban idd a narancslevet. Zsoli túl gyorsan itta a narancslevet, és most csuklik. Akkor most már kimehetünk, mama? Majd, ha Zsoli nem csuklik. De Zsoli már nem csuklik, mama. Így van, Zsoli? Jól van, szaladjatok gyorsan játszani. És vigyázz az öcsédre. Peppa és Zsoli szeret a kertben játszani. Zsoli, én oda dobom neked a labdát, te pedig kapd el. Zsoli, fejezd be a csuklást. Zsoli! Most te dob nekem a labdát, én pedig elkapom. Zsoli! Baj van. Zsoli csuklása tönkreteszi a játékot. Zsoli, tudom, hogy mulaszthatjuk el. Csináld azt, amit mondok. Dörzsöld a fejed, és közben a pocid is. Jó, már biztos nem csuklasz. Peppa gyógymódja nem használ Zsolinak. Zsoli, valamit elrontottál. Én tudok egy jobb módszert a gyógyításhoz. Először ugorj fel a levegőbe háromszor, de egy lábon. Aztán lengesd meg mind a két karod, és nyújtsd ki a nyelvedet. És most csukd be a szemed, és pördülj magad körül háromszor. Peppa újabb gyógymódja sem használt, Zsoli még mindig csuklik. Megvan! A gyógyításhoz a beteg malacot jól meg kell ijeszteni. Zsoli, meg foglak ijeszteni, de ne feledd, hogy ez csak játék, és a csuklásod miatt csinálom. Ugye tudod? Csak úgy fogok csinálni, mintha... Peppa, ne játsz ilyen vadjátékokat Zsolival! Még olyan kicsi! Bocs, mama, csak meg akartam szabadítani a csuklástól. Zsolinak elmúlt a csuklása. Itt jön a papa, és két pohár narancslét hoz. Zsoli, ha megint túl gyorsan iszol, ismét csuklani fogsz. Én már nem vagyok kismalac. Úgy ihatom meg a narancslevet, ahogy akarom. Oh, my God.